Következő riportunk alanyát nagyon sokan ismerik itt a Ferencvárosban, többszörös magyar bajnok atléta, aki nemrég vonult vissza, aki pedig a pályafutása elején is követte őt, tudja, hogy kiváló labdarúgó is lehetett volna belőle Dunaújvárosban, ahonnan elindult a karrierje, bár ez a nagy álom nem valósult meg egészen eddig a pillanatig, ugyanis bajnoki címvédő öreg fiúk labdarúgó csapatunknál lehetőséget kap a jövőben, és nem véletlenül vagyunk itt a férfi edzői öltöző előtt, ugyanis innen indulunk majd a mai mérkőzésre a BVSC ellen. Lássuk is, kiről van szó. Üdv! Sziaszt! Izgalom tetőfokán BVSC elleni rangadó előtt? Én izgatott vagyok nagyon, úgyhogy kicsit úgy érzem magam, mint a kisgyerekek karácsonykor ajándékozás előtt. Várom nagyon, tehát várom, hogy labdába rúghassak, remélem, hogy a mester megint bizalmat szavaz nekem, úgyhogy izgatott vagyok, igen. Akkor még jó is, hogy ide feljöhetek egy picit az öltözőbe, hogy egy pici nyugalom legyen, kicsit átszellemüljek, tehát én eddig edzést tartottam, épp most fejeztem be a kis kölyök atlétikai edzést, azért sok fiatallal, de fárasztanak azért, hosszú is az edzés, meg hosszú úgy alapvetően a napom elég sok edzéstartás van. Úgyhogy majd mindjárt focipőt fogom majd kivenni, sípcsontörőt, egy-két, ugye kint azért hideg van, aláöltözett. Fogok egyet hengerezni majd azért, még mielőtt elkezdeném a mozgást. Ez a csukám, cipő, fogok ebben majd melegíteni. Szereztem egy Fradi, sajnos nem volt, és mindenképpen szerettem volna védeni a lábam, meg azt hiszem talán kötelező is a sípcsontvédő, úgyhogy ezt ajánlották, úgyhogy ezt fogom még majd vinni magammal, illetve viszem majd még a aláöltözetet. Szia, Jacky! A gatya alá. Majd. És múlt héten a Keller Józsi hozta a mezeket, úgyhogy számomra ez is egy nagy élmény, hogy alapvetően itt klublegendákkal játszhatok, akik magyar bajnokok voltak, akár nemzetközi porondon is ugye az előző 25 évvel ezelőtti csapat, ugye, akik a BL főtáblára jutottak, azért Real Madrid, Juventus vagy Ajax ellen ugye játszottak például, és most gyakorlatilag van olyan játékos, aki ott hozza a meszt, és leteszi az öltöző közepére, és aztán ott én igazából most még ismerkedek a messzámokkal, mert folyamatosan vettem ki egyet, és mondták, hogy nem, ez az XY-é, az az övé, ez az másik játékos, én mondom, jó, mondjatok egy számot. Úgyhogy múlt héten 8-asban játszottam, én ha az emlékeim nem csalnak, akkor a Józsi Gyuri játszott talán 8-asban, úgyhogy feltételezem az övé a mez, de az volt MS, az volt rám jó, úgyhogy nagyjából szerintem meg vagyok. David Beckhamet nagyon szerettem, és mai napig szinte egy példakép számomra, ahogy éli is az életét, meg amennyire szereti a családját, úgyhogy nekem a 7-es volt a kedvencem mindig, úgyhogy 7-esbe, 14-esbe játszottam. Szerinted, mert múltkor 8-asba játszottam? 8, sima 8-as voltam ma a Goldball ellen, akkor azt most is kivehetem, gondolom. 8-as? Itt van a 8-as. Az jó is volt rám méretben. Tamás a kispadon kezdett, majd az 50. percben eljött a várva várt pillanat, először léphetett pályára hazai pályán az FTC mezében. Ráadásul az első labdaérintéséből majdnem gólt szerzett. Olyan gyorsan jött ez a lehetőség, és valahol úgy legbelül az agyamba ott motoszkált, hogy lehet, hogy lesz.
meg az kiabálták is persze többen, hogy lesen vagyok. Túlságosan is üresen hagytak, lehet, hogy még nem szokta meg a jelenlétemet, hogy abban a fél percben a hátvéd. Utólag egy pár perce később kezdette nekem is jobban verni a szívem, hogy úristen, ez gól lehetett volna akár. Egy kicsit jobban kellett volna helyeznem, nyilván a hosszú sarkot akartam először eltalálni, aztán rövidre ment. Nyilván ez még abból adódik, hogy egy picit még szokatlan nekem még itt a focipálya. Gyorsan megnéztem az MLS adatbankjában, az van hozzád beírva, hogy Dunaferesse 2003. január 2-ától szeptember 23-áig, utána ugye Magyar Testnevelési Egyetem, és most 2021. 10. hó 7-től Ferencváros. Milyen érzés azért erre ránézni? Megmondom őszintén, én is ránéztem erre kíváncsiságból, hogy egyáltalán a Ferencvárosnak a játékos keretébe bekerültem-e már, és amikor ránéztem, akkor még nem voltam ott, úgyhogy most ez még újdonság, majd megnézem, akkor most már ez a második mérkőzésem. Örülök neki, hogy egyrészt játék lehetőséghez jutottam, de ami a legfontosabb, hogy egyrészt nyert a csapat, tehát egyelőre még lehet, hogy egy jó men is vagyok, hogy most eddig két meccset játszottam, és mind a kettőt megnyertük, talán vittem egy pici lendületet is a játékba, illetve igyekeztem nem eladni labdákat, vagy hát minél hasznosabb tagja lenni a csapatnak. Én nem voltam képbe a Tomival kapcsolatban, de nekem már a múlt héten is egy kellemes meglepetés volt a játéka, hogy ezzel a sebességgel, még a labdával is ilyen ügyes, úgyhogy remélem, hogy erőssége lesz a csapatunknak hamarosan. Azt hittem gyorsabb, viccet félretéve. Szoknia kell még, én azt gondolom, hogy a csapat minden játékosa segít neki, amiben tud. Ő is, ahogy mondja, hogy még bele kell kicsit rászódnia. Én nagyon remélem, hogy a csapatnak a hasznos tagjává fog állni. Azért ma volt egy-kettő jó megmozdulása. A hátul idegen neki a terület a védekezésnél, de reméljük, hogy megtanulja, és reméljük, hogy nem kell védekezni, hanem csak támadnia kell. Gyorsaságát még jobban ki lehet használni majd tavasszal? Hát minden bizonnyal. Tehát itt ebbe az öreg fiúk bajnokságban ezzel a sebességgel itt azért komoly karrier vár rá. Nekünk azért, mint legidősebb öreg fiú csapat, én azt gondolom, hogy Kazi Tamás nagyon hiányzik. Elkapja a fonalat és lesz egy kis önbizalma, mármint labda önbizalma lesz, akkor én azt gondolom, hogy akkor kamatoztatni fogja azt a tudását, ami egyedülálló szerintem az egész országban áll. Minél több meccs van a lábamban, egyre jobban lendületben jövök, egyre magabiztosabb leszek a pályán, lesz egy kis önbizalmam, vagy nagyobb önbizalmam lesz, megmerek csinálni majd cseleket, megtolni a szélen, stb. A csapattársak, ha már jobban ismernek és megbíznak bennem, és tudják, hogy mondjuk jó helyen van a labda, hogyha engem indítanak, vagy odarúgják, akkor azt gondolom, hogy hasznára lehetek még a csapatnak, és aztán majd a sebességemet is bízom benne, hogy fogja tudni kamatoztatni majd a csapat. A meccset végül az emberhátrányban játszó FTC nagy csata után 3-2-re megnyerte. Csapatunk a 10. fordulóban ugyan nem játszott, az őszi szezon utolsó fordulójában viszont az AC Zrínyi vendégeként lép pályára. Tét a dobogó.